Értelmes és normális videó lesz. Fogjuk deríteni, hogy mennyire gyúlékony a haj. Kiverjük a hajamat ebből a gyönyörűséges fésiből. És van. Jönk be egy gyújtóért. Van a Perfect gyújtó. Amit megjegyzek, hogy az utcán találtam. Mint a szemüveget. És ide a hajat, ide a tűzhelyre. Gyújtsuk meg a gyújtót egy határozott mozdulattal. Látjátok? Ég! Hát aló, figyeljetek, várjátok, mindjárt égni fog, csak most nem tudom mi van. Ezt így van betervezve amúgy meg. Áú! De biztos. Ezt! Gyere! Csúj már meg! Jó, hogy az anyád! Meggyulladt! Áú! Áú! Tudjam! Na, szerencsére sikeres volt, kurva üdös van! És vége a randomságoknak! Nem a sorozatoknak, a videónak, hogy jaj!